Mára már az ország túlnyomó többsége egyetért abban, hogy hazánk modernizációjának ügye ismét zsákutcába jutott. A közbeszéd, mint történelmírásunk a felzárkózás ügyének ismételt bukását, vagy idegen hatalmak ármánykodásának, gonoszságának, vagy vezetőink gyarlóságának tulajdonítja. E-konferencia címe kitörési pontok, és halványan bár, de ezt a képet sugallja, mintha körbe lennénk véve valamiféle nyomasztó gyűrűvel, amiből ki kellene törnünk. De a többszörös történelmi kudarc után talán itt az ideje, hogy ne ezekben a kategóriákban, de még az elhibázott gazdaságpolitikai, társadalompolitikai vagy éppenséggel külpolitikai paradigmákban és döntésekben keressük a választ, hanem próbáljuk meg feltérképezni annak az ároknak a topológiáját, ami bennünket elválaszt a modernitástól. Ezt azért tartom rendkívül fontosnak, mert a zöld gondolat, a zöld elmélet, a zöld gondolkodás manapság a modernitás legvezetőbb része. A világ nem csak politikai, nem csak társadalmi, hanem erkölcsi értelemben is nagyon mély átalakulás közepette van, fájdalmas átalakulás közepette, hiszen arról van szó, hogy az emberiség ma már egyszerűen nem találja a helyét a teremtésben, és kétségbe esetten próbálja visszaszerezni azt a kapcsolatát a teremtéssel, ami az életének valamiféle értelmet és szépséget ad. Na most ennek a kapcsolatnak a visszaszerzése, ez az ügy, a kapcsolat visszaszerzése az, ami meghatározza a zöld gondolatot. Erről van alapjában véve szó. Nem csak egyszerűen, mondjuk Ady keserűségével próbáljuk ezt a kérdést megközelíteni, aki szerint néznek bennünket, magyarokat, kultúrnépek, látják képtelenségünket a haladásra, látják, hogy szamoyéd erkölccsel terpeszkedünk, ottvetlenkedünk Európa közepén, mint egy kis itt felejtett középkor, hanem azzal igazsággal, ami ez a tragikus helyzet megkövetel. Mert Adynak valójában ismét igaza lett. Tényleg megint nézik okvetlenkedésünket, korrupt, jellemtelen magatartásunkat, vezetőink krónikus hazudozásait, gyógyíthatatlan rasszizmusunkat, öntelt kevékedésünket, a rosszindulat és az irigykedés sajátos keverékét. És nem értik, hogy lehet egy nemzet egyszerre ilyen tehetséges és ilyen visszataszító. Mi az bennünk, ami miatt oly nehéz számunkra a fejlett nyugat részévé válni, illetve, ami még fontosabb, a fejlett nyugat válságából úgy kerülni ki, hogy ez a természethez való viszonyunk, a teremtésben elfoglaló helyünk ismét egy hatalmas, életünket meghatározó értéké válhasson. A válasz magja persze ott van Ady szavaiban, a szamoyéd erkölcshöz való kötődésünkben. Persze nem arról van szó, hogy egy immár kihalt nemzet kultúrája lenne fellelhető a Duna két partján, hanem arról, hogy erkölcsünk szövetében van egy a nyugat számára és a fejlődés számára idegen tartalom. Miközben a nyugat erkölcsi szerkezetének lényege a már Szent Pál és Szent Ágoston által megfogalmazott 3 keresztény alapra épül, nevezetesen a lelkek, tehát az egyének radikális egyenrangúságára, a szabad lelkiismeret feltétel nélküli tiszteletére, és a szabad akarattal járó erkölcsi felelősségre, ami a felebaráti szeretetre kötelez,
A szamoéd, szóval a pogány erkölcs a függőség játékszabályairól szól. Egy alkuról, ahol az alatvalók a döntéseket a hatalmasokra bízzák, ha azok cserében vállalják az alatvalókról való gondoskodást. Amikor aztán kiderül, hogy a hatalmasok a vállalt gondoskodást képtelenek teljesíteni, mint ahogy az rendre kiderül, a magyarázat nem az, hogy az alku eleve rossz volt, hanem az, hogy a hatalmasok hitványak voltak, és helyükbe más hatalmas kellene keresni. A mindenkori magyar elit egyik oldalról alatvalóit, a nemzet egészét a tőle való függőség állapotában tartotta és tartja. Ez egyébként ennek az újdonsült centrális erőtérnek a mondani valója. A másik oldalról pedig egy olyan hatalomgondoskodást kereste és keresi, amely képes az elitet hatalmon tartani. Legyen az a török porta, a bécsi udvar, Berlin, Moszkva, Brüsszel, vagy éppenséggel talán most újra Moszkva. Az alku azonban fenntarthatatlan. Az elit nem tudja a gondoskodásról szóló ígéretét betartani, mert nincs miből. Egy ideig lehet államosítani, majd privatizálni, rezsit csökkenteni, és a korábban becsalogatott tőkét elkobozni, a föld tulajdonát vagy használatát kormányrendeletekkel ide vagy oda tologatni, de ha az alku nem képes az ígért gondoskodáshoz szükséges forrást előteremteni, az alku bedől, mint ahogy történelmünk során oly sokszor bedőlt. Bedőlt Ferenc Józsefnek, az aradi vértanúk hóhérjának, bedőlt Horthy Miklósnak, bedőlt Kádár Jánosnak, és ott tartunk, hogy sajnos megint a bedőlés veszélyével kell szembenéznünk. Egyébként a magyarság függőség igényének jó mutatója és szomorú mutatója, ahogy az évek múlásával ezekből a korábbi vezetőkből, tehát Ferenc Józsefből, Horthy Miklósból és Kádár Jánosból a gondoskodás iránt sóvárgó alatvalók a nemzet apját faragták. Fittyet hányva Szent Pál és Szent Ágoston tanítására, semmibe véve a keresztény erkölcs legalapvetőbb követelményeit, tehát a lelkek egyenrangúságát, az ember lelkiismeretének korlátlan szabadságát és a szabad akarattal járó erkölcsi felelősséget. A felzárkózás, a nemzet tehetségének kibontakozása elmarad, mert ezek hiányában, bár voltak és lesznek kiváló alkotó egyéneink, a társadalom egészének alkotó ereje elapad, a közönybe, az alkalmazkodás életformájába fullad, annak a megalázott embernek a tehetetlenségébe és cinizmusába, ami már a hazánk jellegzetességé vált. A függőség alkúja velejéig korrupt. Magának az intézményes korrupciónak a melegágya, a színlelés, a kiszolgáltatottság, végül az erkölcsi, szellemi és gazdasági nyomor világa. Elég a számokat és az adatokat áttekinteni hosszabb távon. Immár egy negyed évszázada munkavállalókorú honfitársaink közel fele nem rendelkezik bejelentett munkahellyel. Semmi változás nem történik ebben a számban. Az elmúlt 25 évben, tehát a rendszerváltás óta Magyarország gazdaságának a növekedése 23%-kal maradt el a világgazdaság növekedésétől. És a helyzet csak rosszabbodik, mert az elmaradás száma, mértéke az elmúlt években szépen lassan, de megállíthatatlanul nő. Például okáért most ugye beszélünk arról, hogy 2014-ben a magyar nemzetgazdaság talán remélhetőleg 2%-kal fog nőni, de a világgazdaság 3,7%-kal fog nőni.
Tehát megint több mint 1,7%-kal elmaradtunk attól, ami a világban zajlik. A modernitás ismérvével, a magas szellemi tartalom megalkotásával szemben mi az alaptermékekre és a bérmunkára épített gazdaságot és kultúrát hoztuk létre. Egy szóval a fejlett világ félig meddig alkalmazott cselédjei és melósai lettünk. Közben létrejött az Apple, a Google, az Oracle, a Nokia, a Facebook, az Amazon, a Biogen és sok ezer más olyan, immár hatalmas tőkeerővel rendelkező vállalat, ami szinte kizárólag az ember szellemi alkotó erejéből született. Az alkotóerő tudatos megfojtásának legutóbbi iskola példája a Paks 2-ről szóló paktum. Ahelyett, hogy bízva a saját tehetségünkben nekilátnánk egy korszerű energiapolitika megfogalmazásához és kivitelezéséhez, ahelyett, hogy vállalnánk azt a szerepet, amit igenis képesek lennénk betölteni a fejlett világ technológiai eszköztárában, azaz mi is a jövőt meghatározó alternatív energia termelésére fordítanánk forrásainkat és képességeinket. Rohanunk az ismét csábossá vált nagybácsi karjaiba, hatalmas adósságba, és végeláthatatlan függőségbe verjük hazánkat, ráadásul egy már elavult, versenyképtelen technológia idetelepítése érdekében. Ne legyen semmiféle félreértés, az atomenergia egy már elavult technológia. A fejlődés nem ott van. Fejlődés lehetősége nem ott van. Mi ez a paktum, ha nem a függőség átkos szindrómája, még akkor is, ha megalkotója a függetlenség eszközének álcázza. Minden erkölcsi kitörési pont megfogalmazásának előfeltétele annak a felismerése, hogy nincs átjárás Szent István és Koppány Magyarországa között. A kettő közötti árok, aminek legfőbb jellegzetességeit a fentiekben megpróbáltam felvázolni, áthidalhatatlan. Mert a modernitás, aminek protagonistája nem az alkalmazkodó, hanem az alkotó egyén, aminek motorja nem az irányító állam, hanem a szabad lelkiismeret, nem egyszerűen egy gazdaságpolitikai húzás kérdése, de még nem is egy külpolitikai fordulat, hanem Koppány Magyarországának tudatos választása Szent Istvánnal szemben. Annak a hatalmi felfogásnak, ami szembeszáll a nyugati kereszténység erkölcsével. Én messze menően egyetértek és tisztelettel üdvözlöm, és nagyon a Ferenc pápára való hivatkozást, és azt az erkölcsi megújulási kísérletet, ami már előtte is beindult az egyházon belül, de aminek ő a legtökéletesebb és legnagyszerűbb szószólója lett, és vezetője lett. Az igazi kitörési pont tehát, visszatérve a konferencia címére, nem valamiféle blikfangos csízió, valamiféle huszárvágás, hanem annak a döntésnek a meghozatala, amit részben történelmünk fordulatai lehetetlenné tettek. Részben pedig mi magunk fontos pillanatokban elkerültünk. A kitörés nem itt, nem a csízió, hanem a csízió kivitelezőjében és az őt körülvevő kultúrában rejlik. Persze vannak nagyszerű kitörési pontok, számunkra is. Itt vannak, előttünk, az orrunk előtt, azonnal bevethetőek, kezdve az említett energiapolitikával.
ahol mindenféleképpen rendelkezünk azokkal a szellemi képességekkel, aminek segítségével alkotni tudnánk. Ott van az élelmiszeripar, szintén, ahol szellemi képességünk, tudásunk, technológiai felkészültségünk lehetővé tehetné az alkotást. Ott van a korszerű víztechnológia és vízgazdálkodás. Nem is olyan régen a világ egyik vezető vízgazdálkodási intézete a híres Vituki volt. Ott van a nagyon izgalmas, jelenleg előtérbe került összeboronálása a korszerű technológiáknak az oktatással. Hatalmas terület. De a függőség kultúrájának és kultuszának felszámolása nélkül kitörési pontokról, mint ahogy azt az elmúlt negyed évszázad bebizonyította, csak álmodozni tudunk. És mindebben mi a legrémesebb? Az, hogy igenis meg tudnánk csinálni. Köszönöm szépen.